Sziasztok, üdvözlök mindenkit a Banánvilág YouTube csatornáján. A mai videóban szeretném nektek bemutatni a legellenállóbb banánfajtát, Musabashiót, más néven japán rostbanánt. Ez a banánfajta nem csak különleges látványáról híres, hanem arról is, hogy akár hazánkban is kibírja a teleket, mivel -20 fokig télálló. A Musabashió eredetileg Japán déli részéről és Kínából származik. Érdekes, hogy eredetileg nem gyümölcséért, hanem törzséért és gyökereiért termesztették, amit orvosi célokra is felhasználtak. A növény ugyan hoz termést, viszont ezek kicsik, sok maggal rendelkeznek és nem is túl jó az ízük. A fő értékük inkább a látvány, amit nyújtanak, és ezt itt Magyarországon is nagyon jól ki tudjuk használni, mivel egész évben kint tartatók. Élénkzöld levelei vannak, amik akár 2 méterre is megnőhetnek, emellett a növény egy szezon alatt akár 3-4 méteresre is megnőhet, és minden évben folyamatosan hozza a sarjakat, így akár pár év alatt egy egész banánligete is lehet. Az egy tévhit, hogy a banánfélék szeretik a tűzőnapot. Így van ezzel a japán banán is, ő is a napos, félárnyékos helyeket kedveli inkább. De figyelni kell arra, hogy viszonylag szélvédett helyre ültessük, mivel a levelei könnyen elszakadnak. Érdemes olyan talajt választani a növénynek, ami jó vízáteresztő képességű, és lehetőleg inkább lazább legyen, és akár messzesebb. A nyári hőségben akár lehet napi 2-szer is locsolni a növényt, azt nagyon meghálálja. És emellett még a tápoldatására érdemes figyelni. 2 hetente érdemes tápoldatozni, mi folyékony vízben oldható tápoldatot szoktunk használni. És még a növényről annyit kell tudni, hogy őt akár dézsában vagy beltérben is lehet tartani, úgyis közkedvelt hazánkban. Viszont inkább ki szokták ültetni a kertbe, mi is ezt javasoljuk. Mint ahogy korábban említettem, ez az egyik legellenállóbb banánfajta, akár a -20 fokos hőmérsékletet is kibírja takarással. Viszont a levelei ilyen -1, -3 fokon már lefagynak. A takarás úgy néz ki, hogy csirkehálóval kell körbekeríteni a növényt, le kell vágni a tetejét, és szalmát vagy akár száraz leveleket lehet belerakni, és a csapadéktól óvni kell, nehogy berohadjon a törzs. Viszont erről majd későbbiekben csinálunk egy videót. Ha egy egzotikus kinézetű, mégis trapabíró növényt keresel otthonodba, akkor a Musabashiót nagyon tudjuk ajánlani. Ezt a növényt a webshopunkban is megtalálhatjátok 35-45 centis méretben. Köszönjük, hogy megnéztétek ezt a videót, sziasztok!